Jó, tehát nézzünk egy ilyen cégkeresést. Azt mondja, hogy hát én úgy adom be neki, hogy egyszerűbb, hogy a körzetszám, tehát nem adott be neki a várost. Én legalábbis így szoktam, hogy egy lépést kihagyok, tehát 20, 5, 37, úgyis nem a városnév a lényeg, hanem a körzetszám. Így. Na lássuk, mit dob ki rá. Jó, tehát 252 km, 3 óra 29. Hát igen. Itt a probléma. Ó, de ne gondoltam volna. Ó, nem beviszem busszal. Na nézzük csak itt meg. Tehát ugye kikerestem. Tehát itt ami a lényeg lenne, a lényeg nagyjából ebből a főútból. Főútról itt lefordulunk, tehát itt ez ezzel különösebb probléma nincs. Hanem, kérlek szépen, a probléma az, hát igen, itt egy vasúti. Ez alatta megy, látod? Mert felül van a sín, tehát alatta megy, de mivel nem jelzett problémát, így bízunk benne, hogy nincs is, de ezt rögtön lecsekkoljuk. Méghozzá is úgy, hogy ide teszünk egy ilyet, és rámegyünk utcanézetre. Ha már modern technika, akkor éljünk vele, és megnézzük azt a hidat. Aha, van piros. Hát már németben a 3.9-es 4 métereseket is úgy jelzi. Tehát elvileg ide fogunk meg ez a lerakónk. Ez a Susanne Strasse. Azt a figyeld! Hát ide ez bejön a kamionnak. Ez egy ilyen sétáló utca. Jó, semmi gond. Finom lesz. Jó, igen. Jó, tehát ezt eldöntöttük, hogy ide nem tudunk ugye bejönni, ez egyértelmű. Jó, na tehát akkor lássuk itt a lerakót, ez egy hosszabb vlog lesz, tehát hogy most ne egy 5 km, hanem legyen egy ilyen, hát 15 km, ez legalább egy 20 perces mutatvány, illetve majd, ha letérünk az autópályától, onnantól kezdve a dupla kamera nézeten láthatjátok. Addig egy pár szóban, hogy én hogyan látom Hamburgot. Az egyik olyan város, amit igenis meg kell említeni Németországban, tehát azon kívül, hogy igazi konténeres város, tehát ugye óriási a kikötője, illetve nagy a konténerforgalom, tehát aki konténerezni szeretne, az Hamburg környéki céget keressen. Én magam szempontjából az ilyet, hogy Hamburg, Köln, Stuttgart, Berlin, ezeket a városokat nagy ívben elkerülném, mint munkavállaló, mert én rühellem a nagyvárost. Ez a látkép, ne haragudj, ez az én véleményem, ezt nézegesse, aki akarja. Tehát ez nem egy... Hát most kinek tetszik ez a nagyvárosi feeling? Amúgy valaki szereti. Hát nem tudom, mennyire adja vissza a felvételnek, amit ki kellene menni. Így helyes. Tehát nekem ez így nem, ez így unszimpatikus rettenetesen. Aki volt már Hamburgban, figyelj, van egy nagyon szép része, és van egy rettenetesen gettó része. Rengeteg a bevándorló, ahogy én láttam. És figyelj, egy jó tanács, az én véleményem, itt ne aludjál. Ha itt alszol Hamburgban, nyitott ajtóval, ez az egy, ami biztos. Tehát a pótkocsi ajtaját azt én kinyitottam. Németországban soha nem vágtak fel, ne is vágjanak. Hamburg volt az egyetlen, de az parkolóban, üres voltam, nem nyitottam ki. Felvágtak benzinkúton, fizettem a benzinkútért ráadásul. Ez van. Nem szeretem ezt a várost. Reggel este iszonyat dugó. Itt aztán, figyelj, káosz és anarchia. Jó, tehát én aludtam már úgy Hamburgnál, hogy 30 km. A központtól mérve, ha húzol csinálsz egy kört, akkor 30 km, azon kívül álljál meg, véleményem szerint, oké? És akkor nagyon nagy balhé ott nem lehet. Lusták a tolvajok általában. Ez egy szerencse van. Mondom, van egy szebb része, hát mondjuk, ha városra lehet ilyet mondani. Én inkább az én kis falukra szavazok, azt tetszik. Hát igen. Parkolás szempontjából ipari park elég nehéz megállni. Benzinkút, úgy helyjel közel van egy-két parkoló, de nagyon ide ne tervezzél. És mondom, inkább azzal számolj, hogy ha 4-kor érsz ide, akkor számolj rá legalább egy 2 óra hosszát, mire átmész rajta. Jobbról-balról el tudsz menni, de hát ugye egyetem kerülővel.
És akkor itt átjövünk ezen a tunnelen, és utána már fogunk is kimenni. Egy ilyen ipari parkos utat választottam. Fú. Izgulok-e? Ezt többen kérdezték, hogy izgulok-e az ilyen lerakóknál? Nem. Tehát maga az, hogy én hova keveredek, az annyira nem érdekel. Egy idő után a transzkóna az immunissá tesz az ilyenekre. Olyan vagy, mint ez nagyképűen hangozhat egy olyan sofőrnek, aki nem nagyon jár ilyen helyekre. Hallod? Őszintén megmondom, már annyi szűk helyen voltam belvárosban, hogy nem tudsz meglepni. Hát itt Navi után megyünk, mert táblát ugye ezt figyelj, ír ilyen kisebb külvárosokat, hát. És akkor bent kell nagyon figyelni, nehogy a Navi hibázzon. Tehát figyelj, ebbe van egy terelés, na ott kezdődik a probléma. Ha van egy terelés, ezért gondoltam, hogy telibe veszem, itt kimegyünk. Jó, ez itt egy ilyen ipari parkos rész lesz. És itt akkor megállítom a felvételt, jó, és hozzákapcsolom a másik kamerát. Jó, tehát két kamera nézettel vagyunk, és 6 kilométerre vagyunk hát nem a cégünktől, hanem a lerakónktól. És közben viszont beszéljek nektek arról, hogy ott egy furgonos, hogy mi a következő fejlesztés. Most kaptam az infót, én nem figyeltem, vagy nem követtem, hogy kiadták az új GoPro 7-est, és eléggé szimpatikus az, amit tud. Én nagyon vártam a Sony-nak a fejlesztését. Ugye, amit itt láttok, az egy Sony FDRX 3000-es. Elégedett vagyok vele, de azért illő lenne most már fejleszteni valamit. A kinti pedig egy FTRX 1000-es. Mind a kettő 4K-s kamera, bár én a 4K részét azért nem használom, mert nincs hozzá 4K-s laptopom. Ez a következő fejlesztés, tehát én egy Lenovo T580-ast fogok vásárolni, azért ez nem olcsó. Innentől kezdve lennének 4K-s videók. Ennek nem az a lényege, hogy te most tudod-e 4K-ban nézni, vagy nem. Van egy választási lehetőséget, illetve szerkesztésben sokat segít. Illetve én nagyon szeretem, ha fejlődnek minőségben is a videók, úgyhogy legyen 4K, de hát erre még egy pár hónapot várni kell. És ez a GoPro viszont a Hyperlapse-et, ahogy néztem, nagyon jól tudja, nagyon jó a stabilizátora, tehát mondjuk pont a Hyperlapse miatt vannak terveim, amit szeretnék valóra váltani, illetve talán a látószög egy picivel jobb, talán, mint ez, de ami legfontosabb, ha most megnézitek a képet, nekem rá kell ahhoz nézni, hogy min szeretnék változtatni, hogy megértsd. Egyszer kifelé, most szürke az ég, tehát amikor mondod azt, hogy nagyon gyengék a színek, figyelj, ilyen szürke minden, tehát nem kék az ég, be van borulva, ilyen szürke, de nézd, például ez a rész itt, látod? Itt, vagy ez a rész itt, tök sötét. És nem adja vissza, nem ennyire sötét a fülke. Na most azért softboxokkal a hátam mögött közlekedni azért ugye elég vad, ennyi mindenre figyelni, azért nem egy stúdió ez. És ezt egy kamerával szeretném feljavítani. Na most gondolkoztam ugye azon, meg fogom venni azt is, hogy vagy egy rendes, normális kézi kamerát, aminek a hátránya, hogy nehezebb rögzíteni, vagy pedig egy fényképezőt, mondjuk egy Sony Alpha valamelyik 7-est például, azért 800 000 forint körül van egy ilyen fényképező. Megérje megvenni, figyelj, amikor profin videózol, a Hobbidra nem fogod sajnálni. Erre mindig a bojdozást tudnám felhozni, és csak oda másfél kilométer múlva azt mondja, Unleger Fry. Diesel bis Euro 5. Hát Euro 6-osok vagyunk. Na sájsza, várjál. Hát de nem, meg menni kell tovább. Hát az ilyen. Nem sok kamion lesz, elhiszed? Jó, tehát ez lenne a fejlesztés. Tudom, volt, aki mondta, hogy túlzásban van ez véve, meg nem kell. Figyelj, az első néző én vagyok, én meg pedig vágyom rá. Szeretnék többféle dolgot felvenni. Ugye itt van például a stop motion effekt, itt a slow motion, tehát az is tök jó lenne. Nehéz ezt munka közben, de jó az a benzinkút. Milyen jó ki van világítva. Tehát nehéz ezt menet közben mindent bevetni, de ha jó a technikád, megkönnyíti, lerövidíti az időt. Ez nagyon fontos, véleményem szerint. Na jó, maradjunk itt most a munkánál. Hát nagyon, végül is ilyen lesz egyébként Hamburg, tehát helyek közel 4 sáv, tehát nem az a párizsos. Itt megint olyan, ez kicsit ahhoz hasonlít, amikor Ukrajnában vagy. Ukrajnában nincsen semmi probléma, amíg le nem térsz az útról. Onnantól kezdődnek a gondok. Tehát
tehát nagyon, nagyon észnél kell lenni. Ami itt a probléma, hogy van egy eltérő, tehát itt körbe akar valahogy vinni, de az a baj, nem muszáj vagyok letérni ott, ahol ő mondja, mert hát olyan, mintha esetleg nem lehetne ott balra kanyarodni, ahol én szerettem volna. A kamion még jön szembe, itt egy 4 méteres. 4 méteres ívelt, nagyszerű. Ki szokott lenni téve, hogyha ez a része esetleg alacsonyabb, abban nem célszerű belemenni, tehát ezt figyelni illik. Ó, hát ez azért ez olyan bőséges, aha, itt inkább a szél a 4 méter. Jártam-e így, hogy ott volt egy 3-as? Hát. Így mentem az úton, a Hamburgba egyébként, és egyszer csak így előttem a 3-6-as, meg már szemből villogtak. Hova. Hát igen. Hát a híd után volt a lerakóm, hát hol máshol, meg kellett az egészet kerülni. Akkor még nem ez volt, a régi 6000-essel jöttem be. Kérdeztétek, mi a 62-50-es, illetve a 6000-es között a különbség? Sokkal gyorsabb, ez lenne a legfontosabb része, meg ugye Wi-Fi-ről, vagy Wi-Fi-n keresztül tudod frissíteni. Talán szerintem a két legfontosabb újítás. Egyébként mondhatni ugyanaz, na várjál, 400 méter múlva teherautóval, itt mutatja balra. Nézzük meg, hogy mutatja. De nem, nekünk egyel odébb, vagy menjünk erre, szerinted azt mondja, hogy unlegal fry. Na jó, menjünk el erre, mégis mindegy alapon, várjál. Beparáztam? Hát azt nézem meg először. Nincs baj, mehetnénk arra, és ott van szembe egy kamion is csak. De azt mondom, hogy ha itt felmegyünk balra, és ott elfordulunk jobbra. Hát ha ennyire itt táblázat, tudod, akkor ezt tartsuk tiszteletben, akkor ezt kivesszük, ezt a köztes pontot. De be van egy téve, és itt felcsapodunk balra. Hát az unlegal az lényegében most a legjobb, tehát az nem szállítás, hanem ha ott laksz, ha jól tudom, azt jelenti. Akkor mehetnél arra. De javítsatok ki, hogyha rosszul tudom. Ugye van az Unliefer, van az Unlegal, van a Durchfahren. Nagyon szerintem más nincs, azt mondja, hogy teherautóval egyenesen, ha az U33-asra mész. Oké, viszont itt elmegyünk balra. Ha jól gondolom, de ránézünk, akkor mindig csekkolom tudod a navit, hogy mit és hogy akar. Ne az orrunknál fogja vezessen, hanem ugye tudjunk dönteni. Fú, délután 4 órakor, igazából nem lenne sokkal másabb, annyi, hogy be lenne állva az egész. Ezért szeretnék innen kitakarodni minél gyorsabban. Ezzel gyorsan beszaladok. Ilyenkor a másik probléma, hogy megtalálod az ügyfelet, tudod, hogy kinek hoztad? Tandemet kérdeztétek, hogy milyen. Figyelj, én azon tanultam be, de azon kívül nekem nem szimpatikus. Tehát mindenki mást szeret. Amit megszoktál, szerintem azt fogod megszeretni. Biztos, hogy van előnye is. Ha mondjuk egy ilyen bund esetében, igaz? Azt mondod, hogy kint letámasztod a bringát valahol az ipari parkban, és bejössz csak ugye a gépessel. Oké. És akkor már nem nyergessel, vagy nem olyan hosszú szerelvénnyel. Mondjuk ebből van egy előnye. Nézzük. 1,8 múlva befordulunk jobbra, és akkor ott lesz a híd. Ez a sáv, ez megszűnik. Akkor azt mondja, hogy aha, igen, jó, így. Köszönjük. Hát, milyen rendesek. Srácok, beengedjük. Nem ez a baj a belváros, az engem nem érdekel. A dugó, az engem a dugó utálatom. Ha nem lenne a TomTom, szerintem mondtam, hogy én nem kamionoznék. Az ki van zárva, hogy én kamionoznék. Tehát itt figyelj, ami dugó van,
ez, hogy én nem tudom előre a dugókat, figyelj. Tudom, ez egy kényesség, vagy nem, nekem ez figyelj. De bevillant a pofámba. Tehát nekem ez nem, nekem erre semmi szükségem nincs. Én kerülök 30 km, de én nem arra szólok. Úgyhogy van egy ilyen mániám. Ugye az U-betű az umlajtunk, tehát valamit terel. Hát hallod. Igen. A kijövetellel lesz nehézség. Főleg, várja. Azt a rohadt. Ne várjál, na most vizélem le a bokámat. Tele van zárva előttünk az út. Tehát, hogy beátmegyünk a hídon, elvileg ott le van. Itt azt mutatja Tomás, hogy le van zárva az út. Hát de hogy fordulok meg? Ez jó, hogy kifigyeltem. Azért, mert abban az utcában meg nem tudunk bemenni, ahova visszük az árut. Hát az jó. Tanulj meg talatni, kisfiam. Igen, igazad van. Na jó. Hát persze, figyelj, a kamionozásban ez az egyetlen nehézség. Tehát az autópályán mindenki tud közlekedni. Itt hogyan fogod hozni a döntéseket? Mindig ez a lényeg. Ezt hogyan tudod megoldani, hogy ide befordultál, és itt van a forgalom, talassál ki. Hát ezt majd meglátjuk. Most azon vagyok. Hát ott mindenhol ilyen szar útlezárások vannak. Hogy esetleg ott hagynánk a bringát a főúton, de hát az meg elég. Hát és gondol, itt. Na jó, én bátor gyerek vagyok, hát végig kétsávos, miért ne? Szerinted mennyire néznék hülyének, hogy szedem ki az árut, és elindul a sofőr a motyóval befelé. De még mindig, mint sem utána gondold el egy ilyen útra kitolatni. Nem maga a manőver a nehéz, hanem az, hogy jönnek az emberek. Hm. 600 méter befordulunk jobbra, és akkor elvileg azon az utcán, ez pedig az nem duplasávos lesz, az a baj. Azon kellene ott hagyni a kamiont. Az lenne szerintem a legjobb, és onnan besétálni egy 500 métert a motyóval. Ó, figyelj, 10 kiló, meg nagyjából 3 méter hosszú bund, tehát egy ilyen kötegről van szó. Hónom alá csapom és megindulok. Na, nézzük. Hát itt aztán van útfelbontás mindenhol. És akkor itt a lámpánál megyünk jobbra. Főleg, ha nem fogja engedni. Jó, lássuk. Kétsávos, hol legyen a kétsávos? Bitte. Hát mama, telefonálsz az úton, hallod, egy piros van. Ilyet, Pali? Hát az nem kétsávos. Hát itt hol vagyunk? Hát ez így egy kicsit meredek, ide lehet venni. Ott a zsákutca, nézd csak! Na, domokos, most légy okos. Ezt old meg! Old meg! De várjál is, hogy de... Na várjál, behúzódunk először is ide, ezt átgondoljuk. Hát ide bemegyek, az ide nem megy be. Ide nem menj be, kis csávó. Na hát az hiába nézed, hát mit nézel rajta? De várjál. Na jó van. Azt mondja, hogy ha jobbra bepördülök, akkor kimegy oda-vissza a főútra. Ja, csak ott mi van? Aha, ott jó lesz. Hát most már nem érdekel, hogy mi van piroson, vagy min megyünk. Egy a lényeg, hogy innen eltakarodjak, a busz itt áll mögöttünk. Menjél? Az is piroson. Hát, na ezt mondtam neked, látod, hogy bejössz ide, nem ez a baj, hogy oldod meg, az egy dolog. Ha úgy csinálom, hogy helyjel közel, hát innen arra kell besétálni. Érted? Az a baj, hogy nem tudnak elmenni az emberek.
Kellene itt egy garázskaput, az se jó. Nézzük, ott egy kicsit előrébb. De ott meg pont ott áll a teherautó. Na, most légy okos. Hát végülis vagy a kamion, de nem jó. Ez itt jó lenne a hely. Csak akkor nem fognak elférni a személyautósok, vágod? Mit mondok? Ide nem állhatok be a kocsik mögé. Padhelyzet van? Kérlek szépen, padhelyzet van. Hogyan kell ezt megoldani? Ajjajjajjajjajjaj. Hát ott előrébb is hiába mondod, nem, nincsen semmi. Csak jó, srácok, pillanat, mert itt valamit ki kell találni, imitálni kell. Ezt nézem. Na, beszóltam itt az egyik üzletbe, hogy hát elmagyaráztam neki, hogy figyelj, én itt hagynám a kamiont, hogy mit tudsz ezekről, hogy itt parkolnak ezek. Azt mondta, egy kicsit szerintem menjek előrébb, és akkor ezek ki tudnak menni itt legfeljebb itt előre. Csak ugye itt járnak buszok is, tudod? Szerintem el fog mindenki férni. És mondtam neki, hogy figyelj, 10 perc és itt vagyok. Azért pontja, hogy ide beállt. Így, igen. Mamma most lehet, hogy te ott ragadsz el akarsz menni. Az meg elmegy, de nem férek be, azt megnéztem, de oda nem férek be, tudod? Ez a baj vele. Na most. Na, úgyhogy futok gyorsan a lerakóra, nem tudok jobbat, elszaladok. Na, meg is volt a lerakodás, ezzel végeztünk is 15 perc alatt, úgyhogy haladhatunk. Hát látjátok, vannak ilyen vicces helyek. De hát ez van alapon. Meg kell oldani. Old meg valahogy. Megoldva. Jó. Tehát ilyenkor azért célszerű, én gondolom szólni egy boltosnak. Most már elengedjük, várjál. Te fiam, te vársz. Nem téged akartalak elengedni. Várjál. Akkor mehetünk, most kérlek szépen vámolni. Délután 2 óra van, hát általában itt nem tudjuk elhagyni szerintem 4-ig. Figyelj, vám az attól függ. Lehet fél óra, lehet 1 óra, lehet 15 perc. Micsoda? Ó, ugye ez a rohadt telébe vert. Hát meg balra kell menni. Tomi ezt nem tudta. Jó, mindegy. Ez van. Ó, mamma mia. Na nézzük. Várjál, fiam. Gyalogos nem jön? Nem jön. Na nézzük, hogyan kellene ezt, mit csinál Tomás, megfordít, jó. Mert a másik irányba, ha megyünk, kérlek szépen, az nem jön. Jó, na akkor fordul, pördül, az jó lesz, szeretek így megfordulni. Nem jön senki, addig jó, belefér. Ugye azért innen, mert amúgy nem fogunk tudni elfordulni. És arra figyelj, hogy a mögöttes mit csinál, hogy csinál, mert nem erre számít, hogy te itt bohóckodsz. A kressz szabályt néha felülírjuk, mert a kressz az maradjon meg a könyvnek. Jó, erre jövünk, oké. Tehát tudod, ez az, amikor a könyv ezt tanítja, te meg azt csinálod. A valóság. Erre mondják sokan, hogy ezek a videók tök jók, igen, de az igazat úgyis itt fogod megtanulni, mert ezt el lehet itt sok mindent mondani, hogy hogyan kell megcsinálni, hogyan kellene, és a helyszínen pedig majd bebizonyítod, hogy hogyan tudod megcsinálni, a kettő nem egészen ugyanaz.